Kovács Péter vagyok, a Meszlényi Autó Kft. Értékesítési munkatársa. Itt állunk egy Renault Talisman Initial Paris 1.6 DCi típus mellett. Ez a modell a Renault Talismannak a legfelszereltebb változata. Maga a modell ugye 2015. decemberében jelent meg a hazai piacon. Ez egy igazán minden extrával felszerelt modell. Az elektromos memóriás üléseken keresztül számos vezetés támogató rendszerig minden megtalálható az autóban, ami egy ilyen kategóriához kell, és hirtelen elkezdett esni az eső, így nagyon jó apropója annak, hogy az autóban elmondhassuk, hogy nyilván esőérzékelő ablaktörlőkkel és fényérzékelő világítás automatikával is el van látva. A modell, az ülések szellőztethetőek, fűthetőek. Az autó 4 kerék kormányzással rendelkezik. A 4 kerék kormányzás nagyon-nagyon jó stabilitást biztosít az autónak a gyors kanyarokban, a tempós kanyarokban, illetve a gépjármű fordulékonyságát nagyban javítja. Tükröknek a két oldalába lehet látni egy-egy automotívumot, ami mutatja nekünk, hogy egy másik autó van az autónak a holterében, és amikor valóban ott van, ami most nincsen, akkor ezek narancssárgán világítanak figyelemfelhívásként, hogy ne menjünk neki annak az autónak. Borzasztó jó az árérték aránya ennek a gépkocsinak, tehát ilyen felszereltségű autót a konkurenseknél, a közvetlen konkurensek 2, 3, 4 vagy akár jóval nagyobb plusz felára kínálnak. Természetesen az autó az ugye szabadkész funkciós, ami annyit jelent, hogy nem kell a kártyát használni ahhoz, hogy az autót ki tudjuk nyitni. Lábbal nyitható csomagtérajtó, a Talisman sem kivétel ez alól. Itt is ki tudjuk nyitni a csomagtartót a lábunk rendítésével, ami gyakorlatilag annyit jelent, hogy alárójunk az autónak és kinyitjuk. A párizsi Eiffel toronynak a mintáját fel lehet benne fedezni. A Renault nagyon ügyel ezekre a egyedi azonosító jegyekre, hogyha lehet ilyeneket mondani, amik a típust kifejezetten egyedivé varázsolják.